Magyarország és Lengyelország tiltakozása dacára is folytatja az EU a munkát az új migrációs szabályokon. Ez derült ki a kétnapos uniós csúcs záró sajtótájékoztatóján. Varsó és Budapest azt kifogásolta, hogy a menekültek elosztásáról szóló szolidaritási szabályokról korábban miniszteri szinten döntöttek az EU-ban, így nem volt vétójoguk. Most 25 tagállam nevében az Európai Tanács elnöke adott ki csak állásfoglalást. A legjobb módja az illegális migráció visszaszorításának az, ha megerősítjük az együttműködést az uniós országok, valamint a tranzit és a kibocsátó országok között. Ez teljesen észszerű számomra. Az 5 vagy 6 órán át tartó migrációs vitában feltűnt az, hogy néhányan vakok módjára nem ismerik fel a migrációs paktum külső vonatkozásának fontosságát, mondta Pedro Sánchez, spanyol kormányfő. A jogszabály részleteiről júniusban döntöttek a miniszterek tanácsában, ahol Lengyelország és Magyarország nemmel szavazott. Ők leginkább azt kifogásolták, hogy a menekültek szétosztásáról is szó van a szövegben. Most Lengyelország bejelentette azt, hogy népszavazást írnak ki az ügyben. A lengyelek elmondhatják majd, hogy egy biztonságos országban szeretnének élni, vagy pedig olyan képeket szeretnének látni, mint amilyeneket néhány nyugati külvárosban láthatunk, mondta a lengyel kormányfő a franciaországi zavargásokra utalva. A 27 tagállam vezetői tárgyaltak a háború ügyéről is, abban egyeztek meg, hogy továbbra is támogatják Ukrajnát, ameddig az szükséges. Ez elsősorban pénzügyi segítséget jelent, de biztonsági garanciákon is dolgoznak.